Megérkezett az Alizé Puffy Fine, amiből egy kardigánt fogok csinálni, hogyha minden összejön. Kétféle színből. Ez lesz az alja, ez pedig majd a felső rész. Ebből a fonalból 100 g, 14 méter, avagy 15,3 yard, és ennek a hurkai jóval kisebbek, mint az eredeti puffi fonalnak. Már elkezdtem az alját, és én úgy gondoltam, hogy az eleje háta egyben lesz fölfelé megkötve, úgymond, hurkolva, és majd az ujját fogom külön megcsinálni. Tehát eleje, háta és eleje. A hátán ez a 3 mintasor van. Jobban mondom, ez itt a fonákja. Tehát a hátán 3 mintasor van. Az elején szintén 3 mintasor van. Ez pedig ugye a másik eleje rész. 3 mintasorral. Tehát tulajdonképpen ez a rész, ami a sima kötésnek felel meg, ez a rész pedig, ami a fordítottnak. Az eleje, tehát itt a fonal maga, az eleje az ugyanaz az egyszerű minta, megfogjuk a kívánt hosszúságú fonalat, és ahol ezzel megvagyunk, ott elkezdjük simán ráhurkolni a következőt. Tehát a sima az azt jelenti, hogy hátulról beledugjuk a hurokba, és áthúzzuk rajta. Jön a következő, áthúzzuk rajta. Tehát így haladunk folyamatosan. Tehát így kapjuk a sima mintát. Hogyha fordítottat akarunk, akkor nem hátulról dugjuk át rajta, hanem előre vesszük a fonalat, és hátrafelé húzzuk át. Tehát elől van, amit be akarunk dugni, és hátrafelé húzzuk át rajta. Tehát ez lesz a sima. Előről, hátra. Hopp, itt kimaradt egy szem. Arra figyelni kell, hogy ne maradjon ki sehol egy szem. Tehát itt most látszik 4 sima, illetve 4 fordított. Ennyire egyszerű. Ha fordulni akarunk, akkor pedig egyszerűen a következő szemet megfordítjuk, és fordulunk. Tehát ellenkező irányba elindulunk. Ugyanazon tehát a színén, úgymond. Na most, ezt szétszedem. Szétszedni is ennyire egyszerű, hogyha valaki úgy dönt, hogy visszabontja, amit addig csinált. Tehát
Ezen a simán és a fordítotton kívül csak a kereszt minta van, amit mutatom ez. Tehát ez sima, fordított kereszt minta, amit mutatok. Úgy néz ki, hogy az eredeti szálat átkeresztezzük, és úgy dugjuk át rajta a következő szálat. Ebben az esetben itt, mivel hogy ez volt felül, ezért egy olyan irányú keresztezés lesz. A másik irány pedig értelemszerűen akkor jön létre, hogyha ezt errefelé keresztezzük. Tehát ez így jön létre, ez pedig a másik irány. Itt tartunk. Egyik és a másik szem. Így. Tehát ez a 4 szem egy ilyen irányú és egy ilyen irányú keresztezés. Ezzel jön ki ez a minta. Tehát az egyik oldalon így, aztán így. Nálam ebben a mintában egy fordított van mellette, tehát itt csinálok egy fordítottat, tehát fölülre veszem a szálat, és hátrafelé dugom bele, aztán mondjuk még egy simát. Tehát itt van mondjuk egy sima, és fordulok, azaz a következőt azt nem ide, hanem az előző szembe húzom bele, úgy. A fordítottra megint csak fordítottat rakok, tehát ez itt egy fordított volt, megint előre veszem a szálat, és előről hátrafelé dugom bele, tehát itt van egy sima, egy fordított, és folytatom tovább ezt a mintát, tehát itt tartottunk az első sorral, most jövök a második sorral, ami ez, ami úgy jön létre, hogy a szélső szemből, tehát ez volt az a 4 szem, ez az a 4 szem, a szélsőt, abból egy simát csinálok, a két középsőt megint keresztezem, tehát itt keresztezve van, így, és a negyedik az megint sima. Aztán csinálok egy fordítottat. Tehát ez volt az a 4 szem a mintában, aminek az elsője 2 keresztezés volt, a második sora pedig sima keresztezés és sima. Ez látszik itt. Tehát itt a 2 keresztezés, aztán sima keresztezés sima. 2 oldalt a fordítottal. Tehát az ez. Egy fordított, még egy fordított, és itt ez a 4 szem.
egy keresztezés, két keresztezés, aztán következő sorban sima, keresztezés, sima. Tehát ez a minta így jön ki. És tulajdonképpen ennyivel meg is lehet csinálni akármit, takarót, kardigánt, bármit. Most ezt szétszedem, és folytatom az eredeti kardigánt, amit elkezdtem csinálni. Visszabontani, egyszerűen ennyi, kihúzza az ember a hurkokból, amiket belenyomott. Mindjárt meg is vagyok vele. Tehát itt vagyok a sor végével. Ez egy 78 szemből álló darab, tehát szélességre 78 szem, ami 97 cm szélesség. Tehát kezdtem úgy, hogy 3 sima. Itt vagyok a sor szélén, hátulról előre, egy sima, két sima, 3 sima, aztán egy fordított, három sima, egy fordított, egy, kettő, három sima, egy fordított, és aztán a mintával ott tartok, hogy kifelé keresztezem, egy, kettő, és ezt a másik irányba kifelé keresztezem, így. Egy, kettő, tehát megvan a két irány, a 4 szemmel. Ez az a 4 szem. Tehát az egyik irányba keresztezés, és a másik irányba keresztezés. Aztán fordított, előről hátrafelé, és aztán folytatom még egy mintával, tehát először erre kifelé keresztezek, arra figyelni kell, hogy ezt itt nehogy elfelejtsük, tehát egyik irányba kifelé keresztezés, és a másik irányba kifelé keresztezés. Tehát eddig ott tartunk, hogy 3 sima, egy fordított, egy minta, fordított, még egy minta, aztán előre vesszük a szálat, hátrafelé egy fordított, hátra vesszük a szálat, előrefelé egy sima,
megint előre vesszük a szálat, és hátrafelé egy fordított, tehát itt tartunk, hogy fordított, sima, fordított, fordított, sima, fordított, és aztán megint jön egy minta. Tehát egy erre, illetve egy erre keresztezés jön. Tehát fordítottig meg vagyunk, ezt kifelé keresztezem, és ezt a másik irányba keresztezem. És aztán ugye ez itt a sima helyet így fordítva, tehát előről hátrafelé húzom át, tehát egy fordított, és aztán jön nálam a mintában 10 sima, ami így néz ki. Tehát hátul van a szál, és előrefelé áthúzom. És így haladok szépen végig ezen a mintán. Tehát 10 simát megcsinálom, és utána ez a minta közepe lesz, 3 mintasorral, ez, és utána folytatom tükörképként ugyanúgy, ahogy eddig csináltam. Ezt most megcsinálom, és utána folytatom a következő sorral. Szóval lassan végigértem a sorra. Itt most már csak az utolsó 3 sima van hátra, tehát hátulról előre egy sima, 2 sima, 3 sima, és fordulok, ami ugye annyit tesz, hogy a következőt azt már az előző szembe hurkolom bele, tehát a széle az ugyanúgy egy sima, 2 sima, 3 sima, tehát az ugyanúgy 3 sima, aztán folytatom, ahogy eddig is. Egy darab fordította, ami azt jelenti, hogy nem hátulról előre, hanem előről hátrafelé húzom a hurkot, és aztán most jön az a rész, amiben a második sor eltér az elsőtől, amint itt látjátok, itt a 4 darab szem, ami keresztezve volt, abból a 2 szélső sima lesz, és a középső 2-t keresztezem. Tehát ez úgy néz ki. Tehát itt volt ez a 2 keresztezés, egyik erre, másik arra, és most a 2 szélsőből sima lesz. Tehát egy sima, a 2 középsőt keresztezem, és a negyedik szem megint sima. Tehát ez volt az előző sor a 2 keresztezéssel, és ez a második sor, ahol a 2 szélső szemből sima lesz, és a középsőket keresztezzük.
az ez. Aztán megint ugye fordított, jön a fordított sorra, tehát előről hátrafelé húzom a hurkot, és aztán még egyszer a minta. Tehát itt volt a két keresztezésem, a szélszemből sima lesz, a két középsőt keresztezem, és a szélszemből, a negyedik szemből sima lesz. Így. Ennyiben tér el összesen az első és a második sor. Tehát csak ez a mintarész. Utána ugyanúgy, ahogy az előző sorban is, fordított, sima, fordított, és folytatódik a minta. Tehát megint a két szélsőből sima lesz, a két középsőt pedig keresztezem. És így haladok tovább. Tehát itt van a teljes minta, haladunk végig az első sorral, a hígő 78 szemen, vagy amennyit szeretnénk, és a második sor annyiban tér el az elsőtől, hogy ahol ezek a minták vannak, ott a minta két szélszeméből sima lesz, a középsőket pedig keresztezzük. És én így szándékozok folytatni ezt a kardigent, majd, hogyha kész lesz, akkor még folytatjuk ezt a videót. És ez tehát így fog kinézni. Ez eddig egy gombolyag. Tehát még ez a maradék fonal elég lesz erre a sorra, és ennyi egy gombolyag. Alizé Puffy Fine. Ennyi. Tehát itt a kész pulóver. Az előbb ott hagytuk abba, hogy ezt a csíkot végig hurkoltuk, tehát egybe az elejét, illetve a hátát, így egy csíkként. Ugyanezt folytattuk végig egészen a nyakáig. Úgy, hogy hónai résznél 3 szálon indultunk fölfelé, tehát idáig egyben van az egész, és innentől van benne egy lyuk. Tehát ahogy jövünk fölfelé, itt külön van. Ezek után a várrésznél az elején hátulját összevarjuk, és az összevart részek fölött a szabadon maradó részekhez megcsináljuk a gallért, azután az ujját. A mintában látszik, hogy többször is fordulok, például itt. Tehát a kezdeti mintát egyszerűen megfordítom. Ezt mindjárt mutatom is, hogy hogyan. Szóval, itt látszik, tehát egyben indítjuk az egészet alulról, elindulunk fölfelé az egésszel, és itt már 3 darabban folytatjuk. Tehát, ahol a függőleges vonal van, ott nem folyamatos a sor. Azután a két elejét
ráhajtjuk a hátára, és fölül, ahol mutattam, összevarjuk, így kialakul a két ujja, tehát az ujjának a nyílása, és ezután a fennmaradó nyakrészre egy sima öltésekből egy gallért készítünk, és amit mutattam, ahogy fordul a minta, az egyszerűen annyi, hogy ahol eddig a jobb oldali hurok volt fölül, ott most a bal oldali lesz, és fordítva. Tehát ami eddig így volt keresztezve, az így lesz, és értelemszerűen a másik oldalon fordítva, de azért megmutatom. Tehát itt lesz az a 4 szál, ahol a minta lesz. Szóval előtte szokás szerint csináljunk egy fordítottat, ahogy ez a pulóverben is van, és aztán itt van ez a 4 szál. Eddig ugye úgy haladtunk, hogy ez kifelé és ez kifelé, tehát az ez, egy kifelé és a másik oldal is kifelé. Most ehelyett mind a kettő befelé fog kereszteződni. Így. Tehát egyik, másik hurok, látni, hogy befelé kereszteződött, és itt is kifelé helyett befelé, tehát egyik hurok és másik hurok. Így, tehát ami eddig kifelé volt, az most befelé jön, aztán legyen egy fordított, és egy sima, és forduljunk, tehát egy sima, egy fordított, és itt jön az a rész, ahol a következő sorban a két szélsőből megint csak sima lesz, tehát szélsőből sima, és aztán eddig jobbra kereszteztünk, most balra fogunk keresztezni, tehát nem így, hanem így. Tehát balra keresztezzük. És a széléből megint simát csinálunk. Aztán ide rakok még egy fordítottat, hogy látszódjon a teljes minta. Tehát ennyit változott az előzőekhez képest az, hogy megfordítottam a mintát. Tehát ami eddig kifelé volt, az most befelé jön, ami eddig jobbra kereszteződött, az most balra kereszteződik a második sorban. És így folytatom tovább. Tehát a következőben megint befelé fogom ezeket a széleket. Így. És ebből fog kijönni az, hogy a kifelét megfordítjuk befelére.